Kettő, start. Úgy tűnik, hogy első nekifutása elindul a 2019-es Szent István díj, és hát azért a két-három éves azonnal rászaladnak a többiek, nem fordultak igazán jól talán ezéről kanyarodó fiatalok, és Zente pedig elugorja magát, úgyhogy egyel kevesebb üldöző. Hát a 60 meg a 40 méteres hátrának gyakorlatilag a teljes egészét eltüntették az öreg lovak, úgyhogy innentől kezdve sokkal nyíltabbnak látszik a verseny, mint a futam előtt. Minden esetre azért Alfa Boy még őrzi vezető helyét, viszont Áromi mellé már megérkezett Zapátó, sőt Zapátó van bent a falon, kimondott a jó pozícióban, Übükira is nagyon közel, és Újráz is gyakorlatilag hát a 60 méternek a kétharmadát legalább letudta, de lehet, hogy a háromnegyedét is. Amikor az első egyenesre fordul a mezőny, akkor azért Zente kivételével tulajdonképpen már 10-15 méteren belül együtt üget az egész társaság. Vezet Alfa Boy méghozzá nagyjából két hosszas előnnyel, Áron Villel szemben, bent a falon Zapátó továbbra is nagyon-nagyon jól tartja magát. Újráz is megérkezett, ott van Áron Vill hátán, egy hossznyi távolságra, és Übükira is abszolút lőtávolon belül. Ami az elejét illeti, tehát Alfa Boy igencsak megszaladt, egy olyan jó két hosszas előnnyel jár a mezőny előtt, mögötte pedig a kis csapat két kettes fogatra oszlik, bár szépen lassan, úgy tűnik, hogy kívülről Áron Villék csatlakozni tudnak a vezető lóhoz, így van, ez ebben a pillanatban meg is történt. A helyezésekben per pillanat nincsen még változás, viszont valóban Alfa Boy már ott érezheti magán elsősorban a kívülről érkező Áron Villt, akivel most gyorsítani látszik Fazekas Imre, és át is fogja venni a vezetést, az ő hátán pedig ott versenyez Újráz bent a falon, Zapátot láthatjuk, és Übükira is még nagyon jó momentumot tud magának szerezni, mi több, szépen folyamatosan jön előre ő is, nagyon érdekesen alakul egyébként ez a verseny, tehát az élen most már Áron Vill hozza a mezőny, tehát ott van támadási pozícióban Újráz, és belelendül Übükira is. Úgy tűnik, hogy Alfa Boy kezd fáradni, Zapátó most fogja tudni majd kerülni. Áron Vill vezet, Újráz nagyon-nagyon könnyen jön mögötte, és a futam korábbi főszereplője Übükira is rettenetesen jó versenyt fut, úgy tűnik, hogy ők hárman lehetnek majd ott a dobogón. Áron Vill vezet nagyjából egy hosszal Újrázzal szemben, de Újráz nagyon-nagyon könnyen jön, Übükira pedig elugrotta magát, Újráz felmegy, a távoszlopon belülre érve most már a vezető Áron Vill mellé, Áron Vill, illetve mellette Újráz száznál most már vezet, Újráz Kolozsi Lászlóval ezekben a futamokban mindig eredményes, és ezúttal is győzni tud, azért nem mindegy a különbség, Újráz előnye a célban nagyjából két hossz Áron Villa szemben, Újráz, Áron Vill, Zapátó feljön a harmadik helyre, Alfa Boy lesz majd mögöttük a negyedik, hiszen diszkvalifikálták Übükirát és Zentét is.